Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket! Kiállítás a mozdonyvezetők napja alkalmából Szabó Ádám és Nagy Natália a Szüretről, és kézműveskedés a Végkúriából. Dióhéjban ez lesz mai adásunkban. Nézzenek bennünket! Először utazunk egyet. Ünnepeltek a mozdonyvezetők és velük együtt sok gyerek. A mozdonyvezetők napja alkalmából egy különleges utazásra hívták az érdeklődőket a Vasutas Művelődési Házba. Voltak itt zakatoló, kismozdonyok, különböző vonatos tárgyak, és ez alkalomból Halasra hozták azt a szimulátort is, amin a mozdonyvezetők szokták gyakorolni a különböző váratlan helyzeteket. Vagyis volt itt minden, ami mozdony. Megy a gőzös kanizsára. A gőzös nem csak kanizsára ment, Halasra is megérkezett. A mozdonyvezetők napján maguk a masinisták lepték meg a közönséget, főként a sok óvodást különleges kiállításukkal. A rendezvénynek otthont adó vasutas művelődési házba csak akkor lehetett belépni, amikor azt a sorompó engedte. Elképesen felnyitom ezt a sorompót, és ezzel a kiállítást megnyitom. Ilyen fázban. Bent pedig folytatódtak a kalandok, a nagy utazás egy sötét alagúttal indult, a túloldalon pedig kalauz kérte lyukasztásra a jegyeket. Amint ez megtörtént, az érdeklődők már is szembe találták magukat egy zakatoló mozdonnyal. Ez a kisgőzös volt a nap legnagyobb sztárja, mindenki percekig időzött előtte. Mint kiderült, a precíz szerkezet egy valós mozdony alapján készült, és a kezdő lépést egy felvonulás adta. Építője nem is tudná összeszámolni, mennyi munkaóra áll mögötte. Ez egy gőzmozdony, amelyik 275-ös sorozatú, 052-es számú. Magyar Vasútnál a kis személyvonatok továbbítására használták, oda-vissza egyforma sebességgel közlekedett, ami azt jelenti, hogy szertartályos kivitele alkalmával előre-hátra egyforma sebességgel tudok menni. A kis gőzös a függöny karnisból kialakított sínen előre és hátra is tud menni, vagyis teljesen működőképes. Levegővel működik, ami azt jelenti, hogy kompresszornak a nyomás hatására dolgozik, de viszont a kazánja üzemképes, tehát ha főtöltenénk vízzel, be volna gyújtva, tökéletesen működne gőzzel is. Csak hát itt ugye nem lehet, nem akarom begyújtani azért, hogy a gőzhengerekben ne jusson be víz, vagy gőz, és lecsapódás közben víz keletkezik, és ne rozsdásodjanak be a gőzhengerek. És akkor nézzük ezt a bizonyos tartálykocsit, hiszen az is megérdemli a figyelmet. Azt 1962. június 12-ére csináltam, amikor szakmunkás vizsgáltam, akkora lett készen, ez volt a vizsga, remek magyarul. Ez a kiállítás is bizonyította, hogy a vasutasok milyen leleményesek, szinte bármiből tudnak mozdonyt készíteni. Ez egy gőzmozdony, egyik kollégánk készítette, a mozdonyvezető kollégánk Németh Károly, itt lakik Kiskunhalason. Azt kell előtt tudni, hogy ez a mozdony olyan csavarokból és alkatrészekből készült, amely a sínszálakat fogja le a geolemezhez, ami tulajdonképpen le van rögzítve a beton aljhoz. Míg a gyerekeket a síneken körbefutó vonatok nyűgözték le, a felnőttek régi dokumentumokba is bepillantást nyerhettek, így például egy precízen vezetett gépkönyvbe is. Ez egy gőzmozdonynak a régi gépkönyve, az eredeti, ahogyan még bejött annak idején, ugye, mert ezek Amerikából jöttek be, és ha megnézzük, az eredeti feliratok vannak rajta. Igazából nem lapozgattam át, de amit tudni kell, ez tulajdonképpen olyan, mint egy személyautónak a forgalmia. Csak itt nagyon precízen mindent vezetni kellett benne, a kazánnyomást meg kellett nézni, ugye keményen 10 bár fölötti kazánnyomások voltak, és hogy nehogy ezzel probléma legyen, tehát ezt mind vezették, és mikor kivezette, ennek a dokumentációja van benne. És itt még csak fokozódtak az élmények, hiszen bárki kipróbálhatta, milyen masinisztának lenni. Nagyon gyorsan ne menjünk, mert egy kunkorba megyünk ki egy másik irányba. Jó? És a 40-nel szabad menni. Egy olyan speciális szimulátor érkezett Halasra, amivel az ország minden mozdonyvezetője dolgozott már. Évek óta működik, már minden mozdonyvezető dolgozott vele, mindenki kapott rajta oktatást, sőt a régebbi mozdonyvezetők azok vizsgáztak is rajta. A szimulátor sok meglepetéssel tud szolgálni, ezért is hasznos vele a gyakorlás.
Például meg lehet csinálni szembemenesztés, hogyha két vonat szembe közlekedik, akkor hogyan viselkedik a mozdonyvezető, hogyan reagál. A kiállítás kis vendégei sok élménnyel tértek haza. Fiúk és lányok egyaránt megfogadták, hogyha nagyok lesznek, bizony, ők is mozdonyvezetők lesznek. Harmonikázik, énekel, zenét szerez. A halasi születi napok alkalmából Halason koncertezett Szabó Ádám. Mivel szereti a kihívásokat, vállalta, hogy a szokottnál magasabb helyszínen zenél. Aki pedig figyelmesen járt kert a Szüret vásári forgatagában, Nagy Natáliával is találkozhatott. Ő most a mesekönyvekre koncentrál, sok gyereknek dedikált itt Halason, de szívesen elbeszélgetett a csinibabás és az abszurd humoros lárpulláros időszakról is. Halasiakat is elkápráztatta harmonikájával. A fiatal tehetség Szabó Ádám a születi napokon adott koncertet, nem is akárhol. A mozi árkádjának tetejéről szálltak fel a dallamok. Ádám a különleges helyszínről azt mondta, szereti a kihívásokat, mivel nincs tériszonya, várta ezt a fellépést. Szabó Ádám koncertjei egyediek, mindenhová más műsort visz. Azt mondja, az embereket látva érzi meg, hogy mit kellene játszani. A Monti csárdás és a Pálinka dal viszont mindig ott van a repertoárban. Szabó Ádám azt is elárulta, hogy jelenleg igen mozgalmas az élete, egymást érik a fellépései. A nyár az például az nagyon-nagyon erős volt, most azért tényleg ez a szeptember-október hónap is tényleg nagyon-nagyon sok fellépés lesz szerencsére, és utána jön a karácsony, ugye ott is sok fellépés lesz, tehát hál' Istennek nem panaszkodhatom, és most van egy DJ barátom, ő Medix, és a dalunk pont a mai nap lett a Petőfi Rádió 40-es listáján az első, tehát most nagyon-nagyon boldogok vagyunk. A fiatal zenész többféle stílusban és formációban dolgozik. Próbálok ilyen koprodukciókat csinálni, és van egy kis zenekarom, a Yes Yes, most velük is próbálom egy picit így ismertebbé tenni magunkat, mi angol nyelven működünk, és egy kicsit ilyen elektronikusabb zenét csinálunk. Tehát most nagyon sok projektnek a részese vagyok. Van például egy olyan zenekar, hogy Swingala Django-t, például swingesebb dalokat énekelek és harmonikázok. Tehát most igazából mondhatom azt, hogy így szét vagyok szedve darabjaimra, de nagyon-nagyon élvezem ezt az időszakot. A zenész énekes életében egy dolog viszont állandó, ez pedig kedvenc hangszere, a harmonika. Egy ország ismerhetett meg ezzel a hangszerrel, és ugye a hagyományoknak megfelelően nekem édesapám volt harmonikás, 4 évig harmonikázott, és valahogy ez így belém lett nevelve, hogy ez az én hangszerem, de emellett én nagyon-nagyon szeretek énekelni is, tehát én szeretem magam inkább zenésznek mondani, mint úgy, hogy kinevezzem magam harmonikásnak, vagy énekesnek, tehát én inkább zenésznek mondom magam. A halasi születi napok forgatagában feltűnt Mancika is a csinibabából. A filmet éppen 20 évvel ezelőtt ilyen tájt kezdték el forgatni Nagy Natáliával, aki Halasra a gyermekkönyveivel érkezett. A forgatag látogatói közül sokan felfigyeltek a jellegzetes hangra és arcra. Picit változtam, amióta eljöttem a lárpulátásodból, illetve amióta ott forgattam, úgyhogy eltelt azóta már csak nem 20 év, úgyhogy a hangomról viszont igen, még abszolút felismernek, de aztán van akinek az arc is még úgy valamit eszébe juttat a múltból. És akkor most már teljes gőzerővel a mesekönyvek felé fordult a figyelem? Hát 2007-ben írtam meg a Napszületésnapja című verses mesémet, aztán a Lufi mesét is, úgyhogy azóta most ezzel foglalkozom, hogy írom a meséket, hangos könyveket készítek, tehát CD-kre olvasok fel meséket, verseket, és így járom az országot. És hát most már így végül 10 éve, és most így színpadon nem játszom, De gyakorlatilag az abszurd humort folytattam a könyveimben, a mesekönyveimben, amit azért úgy írtam meg, hogy a szülők se unatkozzanak meseolvasás közben. Legalábbis igyekeztem. A Lárpullár, a Holló Színház, a tévéműsorok, a lemezek és a mozifilmek például a Zimmer Feri után, ki tudja, mit hoz még a jövő, mondja Nagy Natália.
Hát ha éppen rám csörög Woody Allen, akkor lehet, hogy egy kis kurflit vesz az életem, és akkor valamelyik filmjében nagyon szívesen megmutatom magam, vagy hogyha mondjuk Sting szeretné, hogy vokálozzak, vagy énekeljek vele egy duettet, arra is szívesen vállalkozom, de még egyik sem csörgött rám. De hát ha egyébként meg amit hozza a jövő, hogyha van valami jó dolog, amihez kedvem van, akkor természetesen részt veszek benne. Most egyelőre ez az, ami így örömmel tölt el, és a meseírás kreativitás, az jelenti a kreatív alkotó időtöltést. Még néhány perc erejéig elidézünk a Halasi születinapok programjain, hiszen az egyik legkülönlegesebb produkció Sáli Levente festőművész homok animációja volt. Ennek az elkészítéséről, az alkotásról fogunk beszélgetni a festőművésszel. Szeretettel köszöntelek a stúdióban. Köszöntöm a kedves nézőket, szervusz! Hogyan érezted magad, Levente? Téged látunk már itt nálunk is dolgozni, láttuk a festményeidet, egy homokanimáció egészen más. Hogy érezted magad, miközben alkottál? Röviden és tömören, fantasztikusan éreztem magam. Életem legnagyobb élménye volt ez, mert a városom úgy is közel áll a szívemhez, és amikor kaptam ezt a nagyon megtisztelő felkérést, hogy a város főterén, a mozi tetején, Kiskunhalasról homokanimációt csinálhatok, hát ez úgy, majdnem elkezdtem ugrálni örömömbe, és akkor a következő gondolatom már rögtön az volt, hogy akkor ezt hogyan is lehetne megvalósítani, mert hatalmas kihívás volt nekem lelkileg is, tehát hogy tényleg a városomnak ezt így be tudom mutatni, és akkor ezt megélhetem, ezt a pillanatot, ez egy óriási ajándék volt, akkor ezt a kis magánharcot megvívtam otthon, és akkor jött a technikai kivitelezésnek a kihívása, hogy bizony több mint 45 percig úgy rajzolni fent a mozi tetején, hogy ne váljon unalmassá, látványos legyen, és ezt az egészet egy ilyen kalandos kis környezetben megvalósítani. Erre nagyon-nagyon készültem, és akkor elérkezett a nap, és fantasztikusan éreztem magam, amikor megalkothattam ezt. Mennyiben más alkotás ez, mint amikor egy meglévő terv szerint elkészítesz egy festményt, hiszen ugye, ahogy mondtad is, hogy kimozdultál a saját környezetedből, egy egészen új helyszínen, és egy egészen élőszerű, kreatív produkciót láthat a közönség. Ez belülről mit jelent a művésznek, neked mit jelent, amikor... A homokanimáció ez egy olyan műfaj, ami félig meddig a véletlennel játszok. És az annyira izgalmas, hogy például otthon én elpróbáltam nagyjából 50-60%-ig lehet ezt elpróbálni otthon. Elpróbáltam a születi fesztiválon való animációt, és mindig már 10-ből 10-szer másmilyen lett, és amikor élőben előadtam itt fönn a mozi tetején, az lett a legjobb. Tehát az sikerült a legjobban, az is tökéletesen más lett, mint az előzőek, de az lett a legesleges legjobb az összes közül, és ennek aztán pluszban örülök. Akkor gondolom a célodat elérte, tehát azért is ez nagy élmény lehetett számodra. A tömeg az milyen hatással volt rád? Hát az nagyon érdekes tapasztalat volt, mert hát egy festőművész az nem arról híres, hogy ugye ő kimegy a pódiumra, és a homokanimációval viszont bekerültem, és először nem tűnt fel a sok ember, hiszen egyfolytában ott voltam az animációs asztal előtt, meg a képek zakatoltak a fejembe, mit, hogy fogok csinálni. És a legvégén, amikor elkészültem, a vége lett a produkciónak, és lenéztem, akkor pillantottam meg, hogy bizony több ezer ember van, és akkor egy picit úgy meginogott a lábam. Akkor végülis a legvégén kezdtem el remegni. Még ez a szerencse. Nagyon pozitív visszajelzéseket kaptál, és máshová is várnak téged homokanimációval. Hova hívtak? Igen, hát fantasztikus ajándék ez is, hogy Debrecenben idén már másodszorra is hívtak. Volt szerencsém a nyár elején ott egy egész filharmonikus zenekarral együtt fellépni, és most megint október végén megint várnak egy ilyen színészekkel, zenészekkel egybekötött valami fantasztikus kalandra, és teljesen rám van bízva a téma, amit majd viszek, úgyhogy nagyon boldog vagyok ez. Nem csak erre készülsz, hanem 24 órás festő maratonra is. Erre hogyan lehet fölkészülni, és itt mit fogtok alkotni? Röviden még erről beszéljünk. 24 órás festő maraton, ez holnap fog majd kezdődni. Gyakorlatilag
Mi néhány festőművész barátom ezt komolyan is veszik, hogy 24 óráig fogunk festeni, és ez tavaly úgy sikerült nekünk, hogy az energiánkat egyszerűen beosztottuk, és nem rögtön kezdtünk el 82 darab képet megfesteni, egy fél óra múlva elaludjunk, hanem beosztva az energiát végül is megvalósítottuk, hogy 24 órán keresztül egyfolytában alkottunk. Mekkora kihívás ez számodra, hogy ennyi időn át folyamatosan koncentrálni valamire, ami ugye a fejedben van és meg akarod valósítani, mert ez egy hatalmas nagy erőpróba is, azt gondolom. Így van, tehát a tavalyi tapasztalatból kiindulva gyakorlatilag azt tudom mondani, hogy amikor vége van a 24 órának, akkor ki vagyok üresedve teljesen, és ez idén is a cél, hogy az energiát, amit összegyűjtök itthon, azt ott szépen 24 óra leforgása alatt ki tudjam szépen adni. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél ide hozzánk a stúdióba. Szívből gratulálunk a Homok Animációs Produkciód, és nagyon sok sikert kívánunk a további munkáidhoz. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Soha nem késő elkezdeni. Akár ez is lehetne a mottója annak a szakkörnek, ahol szakemberek segítségével sajátíthatják el a felnőttek a kézműves mesterségek alapjait. Stábunk belesett az agyagozás munkafolyamatába, és még arra is lehetőség nyílt, hogy kollégánk kipróbálja, milyen érzés saját kézzel elkészíteni egy dísztárgyat. A mai rohanó világunkban szinte mindenkinek szüksége van arra, hogy egy picit visszavegyen a tempóból, és erre akár egy kézműves foglalkozás is remek alkalom lehet. Itt most a Végkóriát nyugodtan kinevezhetnénk akár a nyugalom szigetének is. Tartsanak velünk és nézzük meg, hogy milyen foglalkozás zajlik jelenleg az udvaron. A Kiskunép Művészeti Egyesület Motola kézműves műhelye vagyunk, egy baráti társaság. Eldöntöttük felnőttek és fiatalok vegyesen, hogy szombat délutánonként, ahogy ráérünk, időnk, és ugye majd az anyagiak lehetővé teszik, korongozni, bőrözni, kosárfonni, nyitottá tesszük a műhelyünket, és kölcsönösen tanítgatjuk majd egymást mindenféle tárgykészítésre. Ezeket a szombatokat hasznos holmik logóval hirdettük meg. Minden egyes szombaton valami hasznos holmit készítettünk. Igazság szerint én 11 éves koromban értem először agyakhoz, és azóta ez egy szerelem, és egyek vagyunk. Ugyanúgy változik az egész világ körülöttünk, mi magunk is változunk. Nekem is több korszakom volt már, mint technikában, színekben, formákban, összességében. A mai oktatásban nem nagyon részesítik előnyben a kreativitásnak a fontosságát, és nagyon sokan rájönnek erre, hogy ez mennyire fontos, hogy ezt a részét az ember megélje ebben a mai rohanó világban, mert tényleg lefutjuk az egész napunkat. És nagyon sok felnőttel találkozok, akik szeretnék megtalálni. Hát ez sok mindenből fakadhat. Ugye abból is fakadhat, hogy ugye valamilyen úton, módon az élete úgy irányulódott, olyan dolgokat tanult meg, olyan munkahelyben, helyen dolgozik, ahol ezt a részét nem tudja megélni. Akasztják a hóhért, úgy tűnik, hogy addig nem mehetek haza, amíg ki nem próbálom ezt a mesterséget. A kötényt már megkaptam, jöjjenek és nézzék meg velem, hogy hogyan is kell készíteni például egy tálat. Én nagyon enyhe préselés, és azzal húzom föl az agyagot. Nagyon enyhe. Ez finoman. Nagyon finoman. Jó, mert hogy ha erősen oda nyúlsz, akkor az leszakítod. Uh-huh. Ahogy forog a korong, úgy kell a kezednek gyorsan mozog, hogy abba sebe. Ez az. Soha sem ilyen hirtelen mozdulat. Uh-huh. Csak abba kell vigyázni, hogy a végén, ha csippentesz, meg kilököd középpontról, kilököd azonnal. De finoman. Finoman. A legfinomabb simogatást ütész be, jó? Hát elkészült a remek mű, itt lehet látni, hogy mi lett belőle. Rá kellett jönnöm, hogy van egy újabb dolog, amihez egyáltalán nem értek, de kis segítséggel, sőt nagy segítséggel ezt sikerült kihoznunk az agyagból. Én most már jól tudom, hogy milyen a saját kezünkkel elkészíteni egy alkotást, hogyha önök is szeretnék ezt átérezni, akkor keressék a szervezőket, és látogassanak el ide a Végkúriába a következő foglalkozásra.
A következő foglalkozásra pedig már nem is kell sokat várni, hiszen szeptember 24-én, vagyis most szombaton délután várják az érdeklődőket a V-kúriában. Az elkövetkezendő napok azonban egyéb programokat is tartogatnak, már is soroljuk a kínálatot. Változatos, színes programokkal folytatódik a halasi ősz, amiből az iskolák is kiveszik a részüket. Szőlőpréselés, hordó, gurítás, puttonyba dobás, gólyalábazás és kézműves bemutatók. Mindez e hét péntek délután, hiszen idén sem marad el a Felsővárosi Iskola szüreti forgataga. Szeptember 30-án jövő pénteken viszont a Sziládi gimnázium kapui lesznek késő estig nyitva. A kutatók éjszakáján este 6-tól 9 óráig sok csemege várja a természettudományok iránt érdeklődőket. Többek között ki lehet próbálni a mezitlábas tanösvényt, de lesz bátorság próba az állatházban, szörfözés a hang hullámain. Na és ott lesz a Star Wars képző, a konyha kémia, a Lego robot, a szabaduló szoba és a világító tollaslabdák is. Ha már a kreativitásnál tartunk, a halasi csipke születésének 115. évfordulója alkalmából pályázatot hirdettek halasi csipke tervrajz készítésére. Ennek célja a világhírű var csipke továbbfejlesztése és művészi színvonalának továbbemelése. Dolgozhat a fantázia, hiszen többféle méretben és formában várják a terveket. Terítőt, fali képet, ruhadíszt, sőt még ékszert is lehet csipkéből alkotni, de figyelembe kell venni a halasi csipke sajátosságait, és azt kérik, inkább hagyományos, mint modern vonalvezetéssel készüljenek a tervek. A beküldési határidő december 31-e. Szeptember 29-én lesz Mihály nap, és a tervek szerint ez a jövő csütörtöki nap lesz a Szent Mihály napi bivaj behajtás ideje. A Csetényi Park népszerű lakói ekkor térnek vissza a téli lakhelyükre. A Szélkiáltó Egyesület délután 2 órakor tervezi a költöztetést, ami legalább olyan izgalmasnak ígérkezik, mint amilyen a beköltözés volt. A táncot is lehet majd ropni. A gyerekeket Szent Mihály havi apró táncára várja a Fészekrakó és a Pásztortűz Egyesület szeptember 24-én 15 órától a Városi Könyvtárba. És ha már őszi programokról van szó, nem sokára indul az őszi színházi évad. A Bridge a Nagy Játszma című vígjátékon október 3-án hétfőn este 7 órától derülhet a közönség. Gregor Bernadett és Szarvas Attila is színpadra lép a darabban. A történet egy születésnapi ünnepségen indul, aztán jön a kalamajka. Kiskunhalason állomásozik a lágerjárat. A vagonkiállítás tegnap nyílt meg, többek között erről is fogunk beszélgetni Végső Istvánnal, a Pásztortűz Egyesület elnökével. Szeretettel köszöntelek a stúdióban. Üdvözöllek, köszöntöm én is a nézőket. A Szovjetunióba hurcolt politikai foglyok és kényszermunkások emlékéve alkalmából járja az országot ez a vagonkiállítás. Halas milyen szerepet játszik ebben? Mi kapjuk általában a történelmet, és nem alakítjuk itt Kiskunhalason. 1944. december 22-én a 60. szovjet katonai parancs értelmében elkezdődött a magyarországi németeknek az összegyűjtése és kényszermunkára szállítása a Szovjetunióba, és Kiskunhalast, mint gyűjtőtábort jelölték ki. Nyilván itt is voltak németek, de nagyon kevés létszámba, és általában baranyai, illetve felsőbácskai németeket hoztak ide Kiskunhalasra. Nagyon sok visszaemlékezésbe megtalálható sajnos emiatt városunk neve, hogy ez az első állomás, ide hozzák őket, nem tudják, hogy hova fognak kerülni, mi fog velük történni, mi lesz ez a Málenki robot, ami már akkor elhíresült név, hogy egy kis munkára viszik őket. Ez sajnálatos módon nem az, hogy hónapok vagy hetekről volt szó, hanem valaki 8 évig vagy hosszabb ideig is ilyen kényszermunkára volt kényszerítve. Mi látható ebben a vagonban, és miért érdemes fölkeresni? Fiataloknak állították össze, tehát nem tárgyak láthatóak, nem régi dokumentumok, hanem filmek, összeállítások, a hanghatások nagyon azt gondolom, hogy érzékletesek, illetve nyilván vannak leírások is a vagonban, tehát nagyon sok információhoz lehet jutni. Nagyon örülünk neki, hogy már most nagyon sok iskola jelezte, hogy fog érkezni, és még továbbra is várjuk a jelentkezéseket. Hol látható ez a kiállítás, és meddig látogatható még? Kiskunhalasi vasútállomásra kell eljönni, és ott látható, és hétköznaponként 10-től délután 4 óráig lehet érkezni. Holnap, vagyis pénteken jön egy újabb esemény, Fáji András emlékére kopjafa avatás lesz. Miért fontos ő a városunknak?
Városunknak is azért fontos, egyrészt az, hogy a reformkorban ő egy jelentős személyiség volt, egy példamutató ember, másfelől pedig ott a Felsővárosnak azon a részén, ahol avatjuk a kopjafát, abban a város részbe, ott gyakorlatilag itt az OTP olyan kedvező hiteleket nyújtott annak idején, illetve olyan házépítkezésekbe kezdett, aminek köszönhetően kialakult a halasi köznyelvben a KISZ telep. Ez valójában a KISZ-nek a Fáj András lakótelepe volt, csak lerövidítették a halasiak, és ezért nevezték ezt el, lett egy emléktábla és egy kopjafája Fáj Andrásnak. Barabás Nándor készítette el az eredeti kopjafát, sajnos nagyon elhanyagoltá vált, 30 év alatt elkorhat gyakorlatilag, és az ottaniakkal együtt, illetve Hunyadi Péter önkormányzati képviselővel együtt működve a Fáj András Alapítvány finanszírozásával a Pásztor Tűz Egyesület szervezésébe fogjuk ezt holnap délelőtt 10 órakor avatni. Megújul, egy szép kopjafa lesz ott, és a területet is úgy rendeztük, hogy méltóképpen lehessen emlékezni Fáj Andrásra. Hogyan fog zajlani ez az ünnepség, hiszen ez egy különleges része is majd? Igen, a Fazekas iskola, illetve a Bibó gimnázium fog emlékműsort adni. Nyilván lesznek emlékbeszédek, avatóbeszédek, de valóban érkezik majd egy ilyen interaktív autó, egy mobil autó, amiben nagyon sok érdekességet lehet megtudni majd a pénz történetéről, a takarékpénztár történetéről, és a végén az egész rendezvénynek lesz egy úgynevezett lufi eleresztés, és hát arra pedig kívánságokat lehet a lufikra írni. Ezzel is egy kicsit emlékezünk arra, hogy milyen volt a reformkor, amikor nagyon nagy vágyakkal indultak el a magyar emberek, hogy változtassanak Magyarország életén. Ezzel emlékezünk erre a momentumra. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél és megosztottad velünk az információkat. Remélem, hogy nagyon sokan ellátogatnak majd az avatásra. Köszönjük szépen. A mai adásunkat pedig mozdonyokkal kezdtük, és mozdonyokkal is fogjuk befejezni, hiszen a Mozdonyvezetők napja alkalmából rendezett kiállításon zenélt Gusztos Károly. A Filléres Emlékeim című dal következik tőle, ezzel köszönöm meg mai figyelmüket, viszontlátásra jövő csütörtökön. Kis vonat és állomás évek óta összegyűlt, szerte széje ott hevernek a polcokon. Felébe tölt mézes kalács, hajcsattok és karkötők, s egy régen elszakított lánc. Filléres emlékeim, oly drágák nekem, kidobni őket nincs erő, s mind értéktelen. Őrzi még az arcokat, egy régi dal.
több az aj már, mint a nyelv. De néha, ha felveszed,